Hol vagyok? Hölgyeim és uraim, 2 éves a hírügynökség. Ünnepeljünk úgy, hogy a halál szélére mérgezzük magunkat. Boldog szüléna! Vagy ne. Bizonyán pontosan 2 éve kezdtem bele ennek a műsornak a gyártásába, és úgy döntöttem, hogy ezt most mindenképp egy héten keresztül meg kell ünnepelnünk. Ezért meghirdettem a Hollywood hírügynökség születésnapi extravaganzát. Lássuk is a programot. Hétfő, megtudtad, hogy születésnapunk van, átélted az élményt, és ettől sokkal jobb lett a napod. Kedd, live chat 7-től 8-ig a Ustream szobánkban. Szerda, feltettem YouTube-ra a live chat anyagát, és ott folytatjuk a beszélgetést. Csütörtök, feketén-fehéren 4. Péntek, egy újabb bakik és okkal kimaradt jelenetek videó. És szombat egy szokásos, de rendkívül ünnepi Hollywood hírügynökség rész. Elég kemény kis hét lesz, úgyhogy kezdjünk is bele. Holnap 7-kor találkozunk a Ustreamen. Fuck yeah! All the kids in the hood come and wave and shake your hand. Hollywood, we're never going down.